WC-t a hegy felé. Élén van, azaz nagyon jó, oda nézzetek, milyen gyönyörű az ember. És elbillentjük a másik oldalra, a völgy felé. Fogjuk a térdünket, dobolhatunk is rajta. Arra is hegy felé elbillentjük, dobolunk közben. Itt a kettő az élén van. Itt a kettő arra néz. Szuper! Ó, de jó kis törpék vagyunk. Óriás! Szuper! Óriás! Szuper! Óriás! Szuper! Hopp! Azaz, és az utolsó! Hopp! Szuper! No, mindenki elindul szépen ebbe az irányba egymás után. Megérintjük Thomas mozdonyt, és ott visszajövünk az alagútra. Katta már visszafele megy. Ja, bocsánat. Katta már olyan ügyes, hogy visszafele megy. A szőnyegre. Várjál, Zsika! Katta, induljunk el! Menjél tovább! Dehogy nem! Hajrá! Koszlókunk arra! Ügyesen tartsd! Most ide ki! Csúszik az elé! Segíteni fognak a légyet, annyira. Simán, most akkor úgy fordul meg, és nézd, úgy lépkedj, hogy a többiek pedig egymás után az emberek. Nézd, ügyelj! Hogy ne szögeljünk itt el, menjünk tovább. Mászkol oda. Check reflections in shop window. Open the eyes in the back of my head now. Open. Whoa! Government sniper! Hondo! Whoa! Yeah! Oh! Yeah! Whoa! Yeah! Oh! They use the Congo home, the quarter fingers on flowing stones. Using every target, practice the bullets on the train. We all look the same, got no name. Or we just target practice. My step on my roof, government sniper. Moving into view, I'm in the signs. Be careful what you say, rules are changing every day, you take the blame. Then you'll be target practice. And enemy unseen, is it me? Am I just target practice? I ain't loving it, real guys are Brixton. Moving into view, I'm in their sights. Check reflections in shop windows. A flash of silver or of gold. Open the eyes in the back of my head now, as I look into the moving shadows.
power is creeping up so slow. Now is the hour. Now is the hour. Now is the hour. Lock and reloaded. Using us for target practice. They're using us for target practice. Baja? Gyerünk, zombi! Azzal itt a varázs összekötve, azt fogjuk fölrakni, hogy sillésznek. Gyere, Dani! Dani, gyere föl, fogd meg és induljatok! Dani, nincsen semmi baj, gyere! Még menjünk. De hogy neked saját összekötő van. Oké, akkor Nyerni szeretném felkelni valaki, tudom, hogy nyerni szeretném. igaz, zombi. Gyere, menjünk! Ezt fölrakhatjuk? Dani, figyeljél oda! Én. Ezzel lábadat, légy oda. Danikám se hagyja el magát. Mi a ronybabát, aztán Nyugodtan lökjed a lábaddal. Ott fogjuk meg Zsombikám a kérdőket. Ide rántétel. Akkor hová néz, amikor vezet az autóval? Előben néz, vagy önben a pedál? Így az ablakon, ugye? Te is nézz ide. Jó? Na lehet Zsombikám, óriás tortiszer. Túrós tortis, imádom. Szereted? Na, akkor nagyon csinálj. Óriás. Mindenkinek egyébként. Azaz. Onnan nézzük a Zsombi meg tudja nyerni a Csikamina versenyt. De olyan jól jön. Gyere, gyere, gyere. Nagyon, most meg is tudál. Gyere, Zsombikám. Nagyon, most kinyomjuk, megállunk. ahogy itt fel kell menni, jó? Gyorsan felmegyünk, és már csúszunk is. Várjál. Nagyon jó. Lassan. Nagyon Hol a fék? Hol a fék? Elvesztettük ezt a féket. Te ilyen éhes vagy, hogy az összes pizzát megetted? Na skacok, mindenki nagyon ügyesen csúszson, ez lesz az utolsó csúszás, jó? Utolsó csúszunk, és fölmegyünk megint a felvonóval. Jó? Utolsó csúszás mindenkinek, utána fölmegyünk a felvonóval, de nagyon lassan. Kacsa. Egy nagyon nagy torta szeletet méret. Akivel megnyerik, hogy szálljon. Jó? Igen. Ezt odaadom. És nagyon nagy torta szelet. Hozzad föl, légy Nagyon nagy. Jó! Szuper volt. Kezdjünk! Előre is nézzünk azért.